Farkasházi Tivadar barátom elhívott a Ráckevei Kék Duna Wellness Hotelbe, hogy fiatal médiaszakos tanulóknak a 30 éves kabaréban való tapasztalataimról tartsak egy előadást. Én halálosan komolyan vettem a dolgot, és amikor följöttem ide a konferenciaterembe, láttam, hogy egyedül ő ül itt. Nyilván meg akart tréfálni, de szerintem nincs annyi újítás a Teddyben, hogy ezt ő találta volna ki, hiszen ezt már egyszer megtette Cifra György Fischer Annival, amikor is Fischer Anni nem volt hajlandó fölvenni Cifra Györgyöt a Zeneakadémiára, és sokkal később, évekkel később, mikor már világsztár lett Cifra György, Párizsban kibérelt egy helyiséget, és az összes jegyet megvette, mert tudta, hogy Fischer Anni lépott föl, és akkor Fischer Anni egyedül játszott zongorán, miközben a Cifra György egyedül elegánsan tapsolt. De a Farkasházi nem volt ilyen jó közönség, humor abszolút nincs. Szóval én nem vagyok jó közönség. Hát már Nádasdy is a régi. Az igazság az, hogy én összetévesztettem a Markossal, de most már mindegy. De ha már itt volt a Nádasdy, aki Szentendén lakik, gondoltam, hogy itt Ráckevén megmutatom neki a gyönyörű szerb templomot, hiszen Szentendén is van sok szerb, meg itt is van sok szerb. Meg elmeséltem neki, hogy itt Lóévnél a Görgei hogy végeztette ki az Ichigófot. Hagy művelődjön a gyerek, amely most volt 50 éves. Nagyon örülök a találkozásnak, ide meg nagyon szeretek járni a Kék Duna Wellness Hotelba, főleg az unokáimmal, mert egy gyermekhely ideális távolság Budapesttől. Nem kell sokat menni, de nem kell annyi embert látni, mint Pesten, úgyhogy mindenkinek ajánlom, és alig várom, hogy mehessek fürdeni a picikkel. Meg a Nádassal, akit úgy ismertem meg annak idején, hogy az útlevelében az volt beírva, hogy termete növésben.